Kellemes szép délutánt kívánok mindenkinek, ez az Andrews City Life ezúttal hétfői Twitch adása. Folytassuk a Surviving Mars játékát. A negyedik része jön a Surviving Marsnak, és hát ez legalább nem fog kifagyni, meg ez legalább most már egy kipróbált műfaj, hogy így mondjam. Több mint 100 órát játszottam vele eddig, és az a helyzet, hogy körülbelül 4 vagy 5 várost, kolóniát sikerült eddig alapítani. Ez egy nagyon lassan kialakuló játék, 7 óra 15 perce játszunk, és a 96. napon vagyunk, úgyhogy akkor csapassuk is, és még nagyon sok mindent nem sikerült elérni. A Surviving Marsot talán nem kell senkinek sem bemutatni, de aki lemaradt volna az előző részekről, vagy aki még ezt nem látta volna, addig diszkréten az idő is mehet, szerintem. Annak elmondom, hogy ez tulajdonképpen egy gondolatkísérleti modell ez a játék, arról szól a dolog, hogy egy marsi kolóniát építünk föl, és gyakorlatilag onnantól kezdve, hogy a nulláról, hogy a Marson megteremtjük az általános életfeltételeket, onnantól kezdve kell kialakítani egészen odáig, bár ez már DLC-s tartalom, hogy vegetáció legyen, illetve bezöldítsük a Marsot. Alapvetően egy békés játék, de azért lehetnek vele problémák is. És akkor a 96 nap alatt pedig azt sikerült elérni, hogy viszonylag stabil a helyzetünk, már legalábbis, ami nem is a pénzt jelenti, hanem a nyersanyagokat jelenti, mert a nyersanyagok még fontosabbak, mint a pénzek ebben a játékban. A pénz sem mindegy, de igazából a nyersanyag az, aminek nem szabad kifogynia, és lényegében itt pedig most jelen pillanatban vagyunk, mennyien is vagyunk? 78 kolonistánk van, és 12-es adagokban jönnek ők. Na nézzük akkor, ez újra van töltve, de még nincsen benne nemesfém, ez viszont már jó lesz, ebben már van nemesfém is, ami azt jelenti, hogy ezt lehet visszaküldeni a földre, és a nemesfémért cserébe pénzt fogunk kapni. Ilyenkor így mindig egy kicsit ilyen pókhálósnak tűnik az egész, de nem kell ettől megijedni, mert hogy át lehet ezt látni. Ezeket a dómokat még nem kapcsoltam be, egészen egyszerűen azért, mert most a vizet kéne valahogyan pótolni, és igen, hello, hello, na, akkor sikerült valakinek, üdvözlet. Hát ez most nem City Bus Manager, hanem Surviving Mars, és építkezünk nagyban. És akkor az lenne az első feladat, hogy a vizet próbáljuk meg valahogyan megteremteni, mert hogy az mindenképpen kelleni fog. Én azt gondolom, hogy ugye itt a víztorony az nem úgy működik, mint a City Skylines-ban, tehát csak tárolásra alkalmas, csak azt úgy lehetne a vizet megoldani, hogy különböző water extraktort teszünk le, illetve azt is lehet, de ehhez ilyen úgynevezett prefab kell, hogy a levegőből gyerjük ki a vizet tulajdonképpen. A vizet kéne valahogyan megteremteni. Na most megnézem, hogy hol van víz. Itt van víz, ez már nem olyan rossz nekem, mert hogy itt található egy ilyen, és ez viszont föl is van fejlesztve, úgyhogy ide még azt nézem, hogy lehetne egy ilyen vizeset telepíteni. Egy probléma van, hogy túlságosan messze van a drónok harca, és ezt pedig úgy fogjuk tudni elővarázsolni, hogyha ide küldök nem egy konstruktort, hanem egy commandert. Hol a commanderem? Aha, itt van a commanderem, itt meg a transportom,
igazából, mivel itt most leállt az építkezés, nyugodtan ide mehet, szépen. Szépen bemennek a drónok, és zsutty, már indul is a marhé. És akkor innentől kezdve ezt itt föl fogjuk tudni építeni, mert akkor a drónok kirajzanak, és elvileg ide fogják hozni a szükséges nyersanyagokat. Nem egy akkora nagy varázslás ez egyébként, mert beton kell hozzá, illetve ez a Machine Parts nevezetű gépalkatrész, tehát ez viszonylag egyszerűen meg lesz, viszont ezzel azért kicsit jobban fogunk állni a víz szempontjából. Ez egy baromi fontos dolog ebben a játékban, hogy előre gondolkodjunk. Talán nem is tudnék olyan játékot mondani, ahol ennyire fontos lenne az, hogy előre gondolkodjunk. Na már hozza is a kicsike a Machine Parts-ot, és akkor szerintem előbb-utóbb beton is lesz. Az előre gondolkodás, előre tervezés, sokan egyébként ezért nem is annyira szeretik ezt a játékot, vagy inkább nem azt mondanám, hogy nem szeretik, lehet, hogy idegenkednek tőle, na de hát itt ezt meg fogják tudni tanulni, és akkor rögtön ugye vízvezetéket is kell építeni, no pláne pedig még elektromos áramot is kell neki biztosítani, az pedig kábelek segítségével fog működni. Jó. Másik fontos dolog, amit pótolni kell majd, illetve ahol nem árt résen lennünk, észen lennünk, ez a Machine Parts, jelen pillanatban 2-t termelünk, és 3,2, illetve 3,3 az, amit föl használunk, viszont sikerült elérnünk egy célt, 2 billió dollárt kapunk ezáltal, 2000 millió dollárt, mert hogy mi voltunk az elsők, illetve mi voltunk azok, akik 1000 darab kőtörmeléket hasznosítható nyersanyaggá formáltak. Úgyhogy ez nem is olyan rossz. Itt a Medical Pass nem működik, de azért nem működik, mert éjszaka van. És akkor most 1000-rel a vizen dolgozunk, hát drónjaink egy picit lassúak lesznek, mert meg kell itt kerülni minden tolnát, baranyát, de szerintem azért menni fog. Itt pedig már tovább lehet majd építeni a vasutat. Ez a vasút egy DLC-vel jött be, pontosabban inkább azt mondanám, hogy mini DLC-vel, kicsit kevesebb volt a fogadtatása ennek, mint amit vártak. Egészen egyszerűen azért, mert kicsit nehézkesen működött, és ez pedig az infrastruktúránál lesz. Itt lehet majd a tracket építeni, mondom, itt lehet majd a tracket építeni, és viszont csak úgy lehet majd építeni ezt a kis aranyosdit, hogyha egészen egy másik stationig építed meg, ami szerintem azért problémás, mert itt akkor ki kell tartani vele, akkor most már értem, hogy miért nem volt annyira népszerű ez, de you have to close, igen. Na, baba, gyere ide! Hát egy kicsit próbálkozni kell vele. És akkor még azt látom, hogy itt még mindig nem lesz jó, most ezt vagy itten megkerüljük. Vagy itt ezt le kell dózerolni, akkor ezt le kell dózerolni, akkor hívom a dózert, nincsen mese. És akkor tudjuk csak megépíteni ezt a dolgot. Ez egyébként egy marhasság, hogy ezt így csinálták. Csak úgy finoman fogalmazva. Na, kedves dózer, akkor megkeressük a landscapinget, és akkor te nekem itten csinálj egy babapopsi. Nem, a babapopsi az finomságú. Mennyire sima terepet csináljál? Hát olyat, amennyit nem szégyellünk, ehhez viszont akkor kéne nekünk egy RC Commander, mert ugye drónok nélkül semmi nem fog menni.
itt van úgyis a drónállomás, akkor ez nem lesz ezzel probléma, ide gyertek, és akkor így meg fogjuk tudni ezt oldani. Ez ilyen, hogy ezt mindenki kell logikázni, mese nincsen. Ide pedig fém kéne, ha pedig fém kéne, akkor csak úgy fog működni, hogyha hozatok fémet a transporttal. Ó, hát itt van fém, remek. Akkor tessék betölteni a dolgot, és akkor ide, mert ez úgyse kerül semmibe, storage, jöhet egy ilyen kis univerzális dipóka. Te meg vagy, és akkor indulás. És mindjárt föl is fog épülni a minden is. Ezt föl fogják tudni építeni, és akkor a többit meg idehozom, még a machine parts-ot és társait. Sector scanned. És akkor most elvileg már indulhat a buli. Ja, hogy te már meg is csináltad, hát az királyság. De szerintem itt még probléma lesz ezzel, úgyhogy próbáljuk meg ezt ahogyan lehet lesimogatni, hogy el tudjon itt férni a vasút. Ez fontos lenne, és akkor megpróbáljuk innét is építeni. Egyébként a későbbiekben majd lehet repülőgépekkel is közlekedni, az már nagyon jó lesz, de a repülőgépek zabálni fogják az üzemanyagot, viszont 12-t állítunk elő az üzemanyagból, az nem olyan rossz, ami azt jelenti, hogy ebből bőven lesz. Most úgy tűnik, hogy a machine parts is elkezdett följebb menni. A műanyaggal azzal általában nem szokott probléma lenni, egészen egyszerűen azért, mert azt lehet találni, csak így magunktól is. Jó. A maradékot szerintem így visszaviheted, nem mindegyiket, mert úgyis kell majd a javításhoz, de amennyi szükséges, azt vidd vissza. Itt ez ilyen waste rock, ez nekünk nem kell. Machine parts, az viszont igen. Szerintem már mondtam egy pár, hogy imádom ennek a játéknak a zenéjét, szóval annyira ilyen egyszerre nyugis, meg egyszerre tényleg úgy vagyunk vele, hogy ilyen olyan nagyon van benne egyfajta ilyen felfedezős attitűd, tehát ez az új világnak a megteremtése. Na, szívi, machine parts, azt szépen be is raktad. Nem kellett volna annyit, de nem baj, most már. Csak mondom, az a baj, hogy itt ezt meg kell kerülni. Bár az az igazság, hogy lehet egyébként ilyen lejtőt is építeni. Nem, hanem te unload. Úgy. És ezek már megvannak? Na, akkor nem, akkor mégsem, akkor vissza mi atyánk, akkor nekünk beton kell, hogy ez felépüljön. Hol van a beton? Ennél közelebb nem is lehetne. Közelebb, távolabb. És 3 épület nem működik. Ezt kikapcsoltam. Igen. Ez itt megtelt. Akkor viszont nem is megtelt, hanem nincsen neki elég waste rockja. Mert hogy ebből gyártjuk a fémet. Na, új anomáliát fedeztek föl. Az nagyon jó. Az Explorer már mehet is. Szerintem már is indult, mert automata az anomáliát feltárni. Van-e expedíció, amit lehet most elindítani? Ez biztos, hogy nem, mert ez borzasztóan sokba kerülne. Ez jó lenne, de itt is ugye ez a 30 darab electronic parts, ezt meg igazából azért nem, mert akkor meteorit esőt zúdítunk magunkra. Akkor egyelőre most semmi.
No. Akkor menjünk el Betonér. Úgy tűnik, hogy sikerült az anomáliával kifejleszteni a kutatásokat. Na nézzük, hogy mit tudunk mi itt. Elég sokfajta kutatás van. Én most a föld alá egyelőre még nem mennék, de ez majd szerintem változni fog. Hú, ez jó igazából, mert ezek ilyen speciális projekteket jelentenek, amiket az előbb mutattam, így a föld körül, a bolygó körül, a Mars körül, és itt ezáltal lehet fejleszteni az atmoszférát, illetve lehet fejleszteni a víz bázisát, a víz készletét a Marsnak, mert hogy van itt víz, csak elő kell hozni, végén már majd eső is lesz. De hát az még jó sok idő. Na ez biztos, hogy jó lesz, az automata raktárok, tök látványosak is egyébként. 465 kutatási pont megy el naponta, és ez azt jelenti, hogy 465 gyorsan beszazom, ez 7 nap alatt lesz meg. Itt a Physicsnél lesznek majd azok a lövőkék, amik le tudják majd puffantani a meteoritokat, az elég fontos lenne. Luxus train, nem kell a luxus vonat. Azt mondja, hogy medikusok, de ezzel kórházat lehet. Elon Musk, csodálatos ember, idézőjelben, 500 millió dollár kaphatunk, mert csak az idézet a Muské. Mint megtudtam egyébként most, Astro tanfolyamon szűzholdja van, de hát abból is az a fajta, ami még ösztönszinten működik, tehát semmiképpen sem felemelkedettre gondoljunk. Ez jó lesz. Föl lehet fejleszteni a különböző napelemeket, és ezáltal 100%-kal több energiát fognak termelni. Ezekkel már különböző tavakat, mesterséges tavakat is lehet létrehozni, de nagyon sok kutatási pontba kerül. Breakthrough-unk pedig, ami ugye a korszakalkotó fejlesztéseket jelenti, egyelőre nincsen, és ez is jó lesz. Először ez, hogy tudjunk Electronics Factory elektronikus eszközöket gyártani, de tulajdonképpen inkább nem is azt mondom, hogy elektronikus eszközök, ezek a csippek, és utána közvetlenül pedig jöhet ez, aminek köszönhetően 10-zel több kolonistát tudunk egy rakétával a bolygóra hozni. Jelen pillanatban 83 elérhető kutatás van, ugye ez igazából kb. Csak a fele annak, amennyi majd a végén lesz, és ebből 44-et fejlesztettünk ki. Tehát ezért mondom, hogy borzasztóan sokáig lehet játszani ezt a játékot. Szerintem egyelőre ennyi. Aztán a többit majd úgyis meglátjuk. A vak is azt mondta, anomáliánk, de van, itt már fedezi is föl az Explorer. 101. nap. Na, hol van a transportom? Te még nem mentél el? Én fejbe váglak. Induljál el. 1000 kutatási pontot kaptunk azáltal, hogy az anomáliát sikerült feltárnunk. És itt nekem a 2 Commanderes sok lesz, gyerekek. És már ez sem kell, mert hogy itt kitermeltétek az összes betont, mi? Na, itt van ez a waste rock, amit majd utána a transporttal elvitetek. És még egy anomáliát találtak, ráadásul ez a szektor, amit fölfedeztek, ez 390 betont és 162 fémet tartalmaz. Jó, te föltankoltál,
mehet. És szépen ide. Aha. Értem, tehát voltam olyan hülye, hogy a Commandert küldtem el a transporter helyett. Na jó. Bele kell még jönni. Nem baj. Egy nem tudna a Night Shiftbe is dolgozni? Hány munkanélkülénk van? 29 üres residential space van, ez elég jó. Kaját is eléggé jól termelünk, mert bár azt írja, hogy 0, de ez valójában nem 0, már itt készülnek a struccok, utána meg a disznók. Tehát itt igazából nem egy átlagot, vagy egy átlagot állapít meg, és akkor az alapján lehet nézni. A lényeg az, hogy ebből minél több legyen, és lehetőleg ne kezdjen el csökkenni. Ha nem csökken, vagy nem csökken nagyon, akkor már jók vagyunk. Ezek az outside range-ek egy content creator pack-kel jelentek meg, szerintem borzasztó jók, mert bár zabálják a vizet, de mégis nagyon jól tudnak működni. Mert hogy sok ennivalót termelnek. Nézzünk ilyen nagy szélkereket még. Ne legyen probléma. Mivel forgatom? Azt hiszem, hogy erről. Igen. Új technológiák elérhetőek. Nézzük csak. Méghozzá 2 új technológia. A Deep Water Extraction és a Mega Storage. Mindegyik elég hasznos egyébként. Itt jelzi is. Ezáltal a mélységi vízkészleteket is föl tudjuk majd tárni. 9000 kutatási pontba kerül, laza 20 nap lenne, de majd lehet, hogy kiszervezzük egy idő után a kutatás, egy picit gyorsabban menjen, és a Mega Storage az pedig itt van. Óriási nagy víz tornyokat, de ezek már inkább tankok, illetve oxigéntankokat lehet létrehozni. Szerintem ezt 5-nek rögtön be is tolom. Jó, viszont van bőven. És itt még ezt tudjuk is upgrade-en. Lehet nem is kellett volna egy újat építeni, de mindegy, ez pillanatok alatt fölépíti. Upgrade, hajrá! 3 épületünk nem működik, jó, ezt kikapcsoltam. Itt nincsen elég mancika, de mancikát mindjárt hívunk, mert hogy szerintem akkor legyünk már többen. És akkor kéne nekem egy pár medikus, hogyha van ilyenünk. Hát van. Akkor ők jöhetnek. Legalább 2. Általában azok jöjjenek egyébként, akik rendelkeznek valamilyen végzettséggel. Kilövöm azok, akiknek nincsen specializációja, és a turistákat is ki lehetne lőni, hé. Ja, azt mondtam, igen, ne legyen alkoholista, az semmiképpen se. Ne legyen szerencsejátékos, még talán lehet, hipohonder se legyen, idiot, az se legyen. Akkor most egyelőre ezek jönnek, aztán majd valamit kezdünk velük. Pedig kellene, és ezért van az, hogy egy idő után nem tudunk majd arra támaszkodni, hogy kik jönnek a földről, hanem nekünk kell majd őket kiképezni. Ennek érdekében pedig már akár egy iskolát, azt lehetne, iskolánk szerintem még nincsen. Azt gondolom, hogy nincsen. Viszont ugye, és hát mondjuk ez ide lekerülhet. Jó. Igen, úgy látom, hogy az még nincsen, hogy véletlenül még egyet megépítsek. Ezt gyorsan föl fogják húzni. Igaz, hogy kell hozzá az elektronika is, de
nem annyira problémás. Jó, a Machine Partsből viszont nem ártana többet előállítani, vagy hozatni. Az történt, hogy itt viszont már nem elég az energia, amit termelünk, mert kettőnek már nem elég. Így akkor most az egyik leállt, a másik meg működik. Jó, nem baj. De most szerintem mindjárt meg fogják tudni ezt is oldani. És akkor... És 2 darab ilyen metal refineries van, amelyik nem működik. Akkor azt fogjuk csinálni, hogy most szépen... Gyere ide. Ide. Én lerakok egy storage-ot. Igazából akár ez lehet ilyen univerzális storage is. Jó, ez egyébként működik, csak belepte a marsi homok. Ide ezt kirakom. És akkor valószínűleg, hogy hozatni kell majd másik pálcsot, és akkor lehet olyat csinálni, hogy ilyen transport rútot létrehozni, és akkor innentől kezdve, ez amíg ott van ilyen kőtörmelék, vagy kőzúzalék, ez addig fogja folyamatosan hozni ezeket. Akkor fölépült a suli, és bizony van is majd ember rá, akinek kell. Már hogy jelen pillanatban munkanélküliség van, méghozzá 27 darab ember vár munkára. Ezen mindjárt segítünk. Itt van egy ilyen leszállópálya. Ezzel pedig majd az aszteroidákat lehet földeríteni majd egyszer. És ezzel elvileg meghaladtuk már a 100 kolonistát is, vagy még nem. Nem most vagyunk. Mennyien vagyunk? 84-en? Közben nektek már lehet bepakolni mind az üzemanyagot, mind pedig a nemes fémeket, mert abból bőven van, úgyhogy így a nemes fémek majd pénzt fognak nekünk jelenteni. És akkor a nemes fémekért cserébe akkor kérni fogok machine parts-okat, mert az kelleni fog mindenképpen. Na, van egy földbeteg kolonista. Mi a bajod, Szívi? Nem szeret ott lakni, illetve nem túl jó volt a kajája se. Hát, vannak gondok. Hát, sajnos így egy hivatalnok látja el a sebeket, de ez legyen a legnagyobb baj. Illetve ez is baj, de igen, itt van nekünk egy Small Electronics Factory, ez nagyon jó. Közben eszembe jutott egyébként, hogy ezt nem szabad. Tehát nem szabad őket éjszaka dolgoztatni, mert az garantált depresszióhoz vezet. Na, mindjárt berakodják, és akkor következő körrel jöhetnek először a machine parts-ok. Még mindig van 18 darab üres hely, ahova tudnak költözni, és 17 darab üres álláshely, amit majd be tudnak tölteni. Kifejlesztettük az automata tárolást, mindjárt mutatom is, hogy akkor hogyan fog ez kinézni. Tényleg tök látványos. Jó, mehetsz vissza a földre. Automata tárolás. Na kérem szépen.
sok mindent lehet tárolni. Én azt gondolom, hogy talán amiből nagyon-nagyon sok van most, és akkor kezdjük ezzel ezt a történetet, azaz ennivaló. És ehhez pedig, és körülbelül igen, ebből van nagyon-nagyon sok, ehhez pedig ezt itt lerakjuk, mindjárt, mondjuk úgy ide. Igazából az lenne jó, hogyha közel lenne mindegyik dómhoz. Bekötjük természetesen, fölépül. Persze machine percet is igényel, és persze fémet is igényel, de a fém az a kevesebb, mert hogy fémet azt folyamatosan tudunk előállítani, szerencsére, a kőzúzalékokból. Te veled mi van, Szivi? Hát, igazából téged is be lehetne rakodni, és akkor el lehetne küldeni, amint ennyit kitermelnek. Ez a földbeteg kolonista, ez valószínűleg majd el fog menni. Na, és akkor itt van ez a dolog, és amint lesz megint ennivaló, akkor majd itt fogja ezt beraktározni, de ilyen automatán és nagyon-nagyon gyorsan. No pláne. Mikor tudunk repülőgépeket építeni? Ez egy fontos kérdés. Drone printing, ez az. Na ez kell majd. Ez a Shuttle Hub, mert a Shuttle Hubból lehet majd repülőgépeket létrehozni, és jöhet a Machine Parts Factory is. Na most mit lőjek ki? Hát szerintem úgy igazából semmit, majd utána akkor jöhet ez. Electronics Factory, ezt fölcseréljük a Machine Parts-re. Várjál, menj lejjebb. Micromanufacturing, igen. Kilőlek, és akkor ezt fölcseréljük erre a Machine Parts-re. Az a baj egyébként, az a bajság, ahogy a kolléganőm mondaná, hogy nem lesz elég munkaerő. Tehát ezt mindenképpen majd kell nyomatni. És itt mindjárt elkészülnek a storuccok. Jó, most már van egy vízünk, ez már jó. És akkor lehet, hogy majd tároló is kéne. Egy anomáliát megint találtak. Már mehetsz is oda föltárni a dolgokat. Viszonylag gyorsan végzi a dolgát. Ezt a játékot egyébként lehet pörgetni. Bár amennyire pörgetésről beszéltünk, tehát azért nem olyan úrletes nagy sebesség, de azért így tudunk haladni is. Jó, kaptunk 720 pénzecskét, és akkor én most telerakodom Machine Parts-el, mert ez sajnos kelleni fog. Hát... most vaduljak? Jó, talán ennyire nem kell vadulni. Ennyire talán nem kell vadulni, mert drága a történet. Jó, ezek majd a magok lesznek. Igazából drónok is jöhetnének. Ez az RC Safari pedig ez azért lesz jó, mert hogy ezzel majd a turisták tudnak közlekedni csodás Mars bolygónkon. És igazából akkor még egy kis műanyagot is rakodhatunk bele. Ja, igen, ezek is jók, ezek az orbital próbok, csak drágák. És... hú, igen. Igen. Ilyen micro-G extractort, ezt lehetne venni, mert ez kell ahhoz, hogy az aszteroidáknál valamit is tudjunk kezdeni. Jó, ez mennyi? Ez 5000 kiló, akkor visszaveszünk mondjuk a Machine Parts-ből egy kicsit, és akkor most jöhet ez a Mixtro G. 59 000 kilónál vagyunk, és még akkor egy pici műanyag, nem fér bele? Még egy orbital probe, jó?
Hoppá, hoppá. Ó, az anyádat. Ez nagyon durva. Ez jó nagy. Annyi történt, hogy megsemmisült nem csak a rakomány, hanem a pénzünk is oda lett. Tehát kifizettük a pénzt, a rakomány megsemmisült, és a rakéta is. B-meg. Jó. Ja, ilyenkor kell a Twitch-en ilyen nagyon látványosan káromkodni. Most nem fogok, de... amúgy egyébként lábon kihordok egy agyvérzést. Na jó, ez viszont egy jó hírek. Vagy kapunk 500 millió dollár támogatást, vagy 10%-kal csökken a fizikai kutatások költsége, vagy 10%-kal csökken a mérnöki kutatások költsége, 10%-kal csökkenjen a fizikai kutatások költsége. És még a rakéta is megsemmisült, ez azért über durva, mert akkor az azt jelenti, hogy ez az egyetlen egy rakétánk maradt. Hát legalább a pénzt megkaptuk érte, hát ezt tudom, akkor nem rakodom teljesen tele. Ez brutál. Úgy nem volt semmi látványos, de ez egy nagy érvágás, maradjunk annyiban. Na nézzük. Hogy építettem én ezt az előbb? Aha, így. Jó. Így kell. És igen. Sikerült! Sikerült! Legalábbis a váza megvan, de innentől kezdve valószínűleg már meg is fogják építeni. Maximum majd a commandereket kell arrébb tologatni. Na de most viszont. Ez egy új helyzet, és nem kellemes helyzet, mert hogy ez most azt jelenti, hogy a machine parts-ot azt nekünk kell magunknak előállítani. Csak laza 3 milliós veszteséget produkáltunk így. Szóval tehettek egy szívességet, de jó nagyot. Small Machine Parts Factory. Nem lehet őt egy kicsit fejleszteni? Tudjátok mit? Na, az a baj, hogy nem tudom éjszaka őket dolgoztatni, mert hogy egyszerűen nincsen munkás. Na jó, akkor most ezt berakodják szépen, és akkor hazamegyünk, és hívunk még embert. És lehet, hogy majd egy kicsit éjszaka is fogtok dolgozni, mert ez nem egy állapot, mert fogy a machine parts. Ez egyébként egy tipikus probléma a machine parts-el, hogy az szokott leginkább elfogyni. Utána meg az elektronika, de most az elektronikára úgy idejekorán gondoltam. Aztán majd, hogyha kifejlesztjük, akkor lehet rendes Machine Parts Factory-t építeni, de az még odébb lesz. Jó. Jó, a ritka fém kitermelő az nem működik. Miért nem működsz te? Ja, azért, mert hogy éjszaka van. Jó, az nem baj. Éjszaka ne is dolgozzatok. Hoppá csak! Na ezt nézzétek. Ezt nézzétek. Ez egy hatalmas nagy vízbázis, úgy összehasonlításul itt van 10 000 víz, és a mélységi vízkészleteknél pedig 100 000. És még nem tudjuk kitermelni, de ez csak időkérdése, mert már itt lesz majd az a technológia, amivel a mélységi vízkészleteket elő lehet majd varázsolni. Itt egyelőre még nem dolgozik senki.
amint kisütött a nap, pedig lehet ezt visszaküldeni. Igazából már most is vissza lehetne küldeni, de majd csak akkor, hogyha megtelt. Feleslegesen ne pazaroljunk. Na, szóval a Földről az kellett volna, hogy ilyen mikro extraktort rendelünk. Hoppá, valaki lopott egy élelmet? Hát töröm le a kezét. A bajok lesznek. Itt pedig, hogyha azt mondom, hogy legyen benne, akkor mindjárt meg is tudom mutatni, hogy hogyan működik ez. 484. Egyelőre a drónok fogják odavinni, de nézzétek csak! Ilyen nagyon kis látványosan, egy ilyen automata továbbító. Egyébként, na ezt csak azért tudom, mert néztünk ilyen filmet, még ilyen logisztikával kapcsolatosan, hogy ezt úgy hívják, hogy Bagdaru. Ó, anyám. De nagyon jó. 17 órán belül Meteor Shower, viszont itt van közelben egy anomália, és lehet tovább feltárni a zónákat. És utána majd még egyszer. Végig kell majd rajta menni. Na, itt mi a helyzet? Ehhez mi kell? Aha, beton. Jó, akkor a betont azt, hát elvileg azt tudni fogjátok, különösképpen, hogyha jól nézem, akkor erre itt már nekünk semmi szükségünk nincsen. Mert hogy ez már itt kifulladt, erre sincsen semmi szükségünk, ezt itt le tudjátok bontani, visszanyerjük belőle a nyersanyagokat, és akkor egy darab RC transportunk van. Dozer, Explorer, Constructor. De a Constructor az arra is jó, hogy tud nekünk ide hozni betont. Akkor mehet. Bár igazából, mivel 2 óra múlva jön a meteorit, ezért lehet, hogy nem kéne itt nagy építkezésekbe kezdenünk. Itt is találtak, fú, ez baromi gazdag, de még nem tudjuk kitermelni. Nézzük, hol vannak a meteoritok. Hát, elég közel van hozzánk. Ajajajajaj. Na jó, akkor ilyenkor lassítjuk a játékot. És itt a Meteor Defense System, akkor ezt most azonnal kifejlesztjük. Úgy tulajdonképpen minden mást is lehet akkor negligálni. Talán mindegyik fontos, de most akkor ezt szépen így ennyire előre tesszük, mert ez a breakthrough-ja, tehát mindjárt látni fogjátok, hogy ez mennyire brutálisan esik le. Ja, és még amit elfelejtek, hogy ugye van nekünk ez az RC Explorer, ezt azonnal vissza kell vonni, hogy ő automatizálja magát, mert hogyha automatizálja magát, akkor ahol megjelennek az anomáliák a meteoritok nyomán, oda fog menni. Na, hát vannak jó hírek is és rossz hírek is, most ez a rossz hírek elsősorban, ezt most valahogy túl kell élni, mese nincsen, és nem lesz könnyű. Jó, tudod mit? Menjél vissza, mert mesimpálca szükségem van, nem tudok mit csinálni, utána meg majd emberekre is. Még azt nézem, hogy esetleg lehetne valakivel kereskedni közben, aki esetleg hajlandó lenne nekem machine-percet adni. Nem, neki is nagyon kevés van, ja, ez én vagyok, de neki attól független nagyon kevés van, kajája sok van, neki is nagyon kevés van, braziloknak, meg a japánoknak is. Akkor itt csak magamra számíthatok.
mint általában az életben. Na. Amúgy látványos. Dörre. Hát egyelőre ez még hagyjál, most az lenne a jó, hogyha ez itt szépen így errefele vonulna, de ez inkább ez a Móriczka álmodozik című történet, mert lehet, hogy erre fog jönni. Aha, ahol van-e? Ez itt tényleg csak a mázli, hogy elkerülje az ember. De hogyha ki lesz fejlesztve az, amit mondtam, akkor már nem csak mázli. Akkor már nem csak mázli. És itt már... Ja, hogy kimerült a történet. Áj. Akkor majd ide fogunk tudni építeni egy újat. Egy ilyet. Csak az a bajság, hogy ez meg messze van a dómoktól. Illetve ide fogunk tudni építeni egy ilyet. Na ez viszont már itt jobb. Ide, majd igen. De persze ez is Machine Pads-be kerül. Jó. Egy jó hírek, hogy úgy tűnik, hogy erre fog elvonulni a meteorites dur. És egyébként úgy szokott lenni, hogy ugye ez tart egy 2-3 napig, és a vége fele szokott lenni, amikor már valami haszna is van a dolognak, amikor ilyen anomáliák jelennek meg a helyén. Egyébként is megjelenik, na itt most, ez most be fog ide csapni. Szépen kis vízhiányt fog nekünk okozni. Ó, apukám, jaj. Na, jó van. Nem mondjuk, hogy nem izgalmas. Ez fájni fog. Már előre érzem, ahogy csapni fog. Most ez ide fog csapni. Ez még hagyján, ez a 2. Itt igen. Igen. Hát igen. Igen. Most ezt kéne itt iszonyatosan gyorsan kijavítani, de ezt meg fogják csinálni, mert ez itt most szivárog, mint a fene. Hova jön még be? Ja, ide. Jó, ez nem para, mert ez csak a föld alatti bejárat. Ez nem érdekes. És ezt, hogy ők kijavították, akkor onnantól kezdve helyre fog állni a dolognak a békéje. Gyerekek, ezt ne csináljátok, mert nagyon meg fogunk halni. De nagyon. Igen. Mit tudok lezárni? Ami olyan, hogy például a Fuel Refinery az lezárható. Water Tower még van, az jó, oké. A Moxit az föl lehet javítani, mert ugye ez a 2, ami a legproblémásabb. És jó, Drown Hub nem érdekes. Igen. Ezt kéne, de mint a villám kijavítani, gyerekek. Jó, oké, helyreállt. Megjön valahova? Jó, oda mehet, az nem is érdekes. Az hol érdekel engem? Hú. Jó, magas prioritás ide, mert ez így nem lesz jó. Mint az állat kezdjétek el a machine perceket termelni.
Kelleni fog majd még egy Machine Parts Factory. De sajnos az is prefab. De tudjátok, még dolgozzatok este is, mert nem érdekel. Jó. Hát nem jó. Ajaj, de nagyon nem jó az ott. Menjetek arrébb. Menjetek arrébb. RC Commander. A drónok is nagyon gyorsan, mert abból akkora balhé lesz, hogy... Igen. Kis gyertek, jó? Aha. Az anyádat. Jó, oda csaphatsz. Mennyi van még? Egy nap? 17 óra. Gyertek el az esőről. Barátom. És ez ennél sokkal rosszabb tud lenni amúgy. Hogyha mondjuk errefele jött volna, akkor aztán... És még nem mondom, hogy nem jöhet errefele, de... Keep my fingers crossed, ahogy az angol mondja. Na, kaptunk csekéke kis támogatást, és akkor próbáljuk meg újra, hogy machine perceket rendelünk ebből a fundingből. És amennyit tudunk, hát olyan nagyon sokat nem fogunk tudni, és akkor igen, ez a Microauto G, illetve Small Machine Parts Factory. És ennyi, és légy szíves, érj ide épségben, jó? Ha meg tudod ezt nekem tenni, ez iszonyat jó lenne. 3 billió dollárt veszítettem. Meg. Hihetetlen. Mi nem működik? Hát javítsátok ki! Nem működik az apartman, de javítsátok ki. Amint tudjátok. Jó. Elkezdtek, most már úgy tűnik, hogy elvonul, most már csak az lehet a para, hogyha itt a betonkészletet eltalálja, és a legközelebbi Meteor Showerre már még így fogom szétlőni a meteoritokat, mint az állat, mert addigra kiépítünk egy olyan rendszert, hogy ezzel ne legyen probléma, és az is tök látványos a játékban. Hát azt meg is értem. Egyébként volt olyan kolóniám, ami azért ment gajra, mert hogy a meteoritok szétcsapták itt a dómokat, és nem is az volt a baj, mert még úgy el lehetett valahogyan működtetgetni a dolgot, de hogy egész egyszerűen bepánikoltak a kolonisták attól, hogy csapdosnak itt a meteoritok. Na, hol vagytok? Most már úgy tűnik, hogy elvonulnak, és akkor általában az utolsó egy nap szokott lenni, amikor már hasznunk is van belőle, igen, amikor már anomáliák is jönnek létre, nem csak fémek. Valami miatt így van beállítva a játék. De ugyanakkor 8 földbeteg kolonistánk van. Ami nem jó. Ez a Mangalian, ez miért nem hoz semmit se? Hát embereket kéne. Na mindegy. Semmi sem tökéletes. És akkor ide nem tudom építeni, de most már akkor óvatosan el lehet kezdeni itt építkezni. Igen, most szépen meg is pucolnak, 3-an. Hát ez van. Nem nagyon tudunk vele mit csinálni. Jön a Machine Parts. Legjobbkor.
Egyébként ezek az ajánlatok, amiket így megtesznek, Are Earthsick colonists. most lelassítom, mert itt bajok lesznek. Ezek az ajánlatok, amiket így megtesznek a szomszédok, általában eléggé gatyák szoktak lenni. Mi kell neked? Machine perc. Jó, de most már van machine perc. Most 66 darab van belőle. Az egy ideig legyen elég. És van ilyen mikroautó kitermelő is, meg az RC Safari-t azt hiszem, hogy talán nem rendeltük még meg. Jó. Építek ide egy Machine Parts, kifejezetten Machine Parts storage-ot. Mondjuk így, hát ez eléggé központi hely. Mondanom sem kell, hogy amikor majd kiépítjük a rendszert, akkor ezeket kezdjük el majd elsőként levédeni, a dómokat, és utána minden más. De elvileg most egy ideig békén leszünk hagyva a meteoritok által, most már ezek szépen elvonulnak erre a keleti részre, úgyhogy akkor ki lehet jelenteni, hogy ezt megúsztuk. 2 apartman nem működik, egy Metal Refineries, azért mert ő várna arra, hogy Waste Rock kerüljön ide. Ezt meg nem tudom, hogy miért nem. Hát azt jó lenne, hogyha kijavítanátok, de nagyon gyorsan. Jó, a transporttal mi a helyzet? A transport akkor hozza át ide nekem a betont. Ez nem betonos? De pont, hogy betonos. Akkor ami beton itt van, kedves transport, azt azonnal hozd át, mert ezeket itt nekünk ki kell javítani. És még 2 anomália. Még mindig nem fogom kiküldeni az Explorer-t, hogy kiégjen, de előbb-utóbb már igen. No. Nézzünk aszteroidát. Van-e nekünk aszteroidánk? Egyelőre úgy látom, hogy nincsen. Na. Csak meteoritot lehet kapkodni. Majd mondja egyébként, hogyha lesz aszteroida. De minden esetre akkor már föl vagyunk készülve rá. És az is tök látványos egyébként. Két óra, és vége ennek a borzalomnak, csak az a baj, hogy itt mindenki ilyen 10 betegek. Aha. Igen. És mindez azért, mert ugye becsapott a meteorit, idéglenesen víz, stb. Minden nélkül maradtak, és ezért aztán nem érzik jól magukat a bőrükben. Plusz még ki kell javítani a dómokon belül a házaikat is. Amúgy ezek nem rossz házak, de most ezt meg fogjuk tenni. 3 odahozott, és a drónocska már teszi is a dolgát, mert amúgy meg baromi sok épület nem működik. Az még hagyján. Na, Cold Machines. Néhány kolonista megsérült ma, mert hogy valamilyen baleset történt, de úgy tűnik, hogy ha ezt választjuk, akkor sem fog senki sem meghalni, csak 4 darab drón ment gajra. Jó, az azért nem akkora nagy probléma talán. Jó, ezeket is ki kéne javítani, de nagyon gyorsan. Ó, hogy itt már volt egy iskola. Na, tudtam, hogy volt, akkor miről beszélünk? Mert itt volt egy spirál. Akkor... Bocsi, akkor ez nem is kell. Na. Jó, hol van nekünk még commanderünk, akik itt például. Ti jöhettek is nagyon gyorsan.
És itt már elkezdődött a termelés. Ja nem, mert hogy még nem működik a dolog. Ide viszont akkor annak érdekében, hogy valami is működjön, föl kéne húzni házakat. 4,8, mondjuk most megint kevés műanyag van, de a műanyag talán nem akkora nagy para. Sector scanned. Szerintem talán a műanyaggyárunk, az nem tudom, hogy működik-e. Működik, csak hogyan működik. Na, akkor RC Transport, ő megvan, RC Commander, Explorer, automata, analizáld az anomáliákat, most már lehet, és akkor én nézem, hogy hol mennyi műanyag van. De inkább úgy látom, hogy fém az ami. Igen, mert itt csak ilyen 1-2, amit lehet látni. De akkor egyébként ebből is vissza tudunk nyerni, és hát miért is ne tennénk meg? Mert hogy itt már ennek nincsen jelentősége, ezt le lehet bombázni. Jó, kajából van, nem is kevés, az jó, és akkor ezt kéne majd megtölteni. Jó, 1250 kutatási pont be a kincstárba, és nagy erőkkel fejlesszük a meteorit védelmi rendszert. És ide kéne, hogy beköltözzenek a rezidentek. Mindenkinek van munkája, de 35 üres álláshely van, és 54 residentál slot. Na jó, hát akkor az azonnal már mehetsz is vissza. Nem érdekel, hogy nincsen. Most elegendő. Mi a fene? Elegendő ritka fém. Jó. Ez mehet, és mi a helyzet a műanyaggyárral? Az ez lesz, ugye? Aha, csak ember kéne. Jó, akkor itt most mi nem fogunk semmit sem építeni, hanem hozzuk ide tömegével az embereket. Különösen azért, mert ebből a 11-ből is el fognak menni. Ez szinte biztos. Nem tudom, hogy mennyire lehetne őket terelgetni abban a tekintetben, hogy hova költözzenek. Sector scanned. Azt mondja, hogy mi kell neked, hogy kijavítsátok? Jó, most már ez is működik, de sok minden még nem működik. Mi van itt, hogy ezek nem működnek? Ha-ho! Small Electronic Factory sem működik, javítsátok ki gyorsan. A security postot is. 10 földbetegek. A sok. Különösen, hogy még nem vagyunk 100-an. Legalább a kaja az megbízható, bár ide kéne majd ember nekünk. Meg ide kéne majd kőtörmelék. Mi van? Itt fém van, illetve még elég kevés dolog van. Mi a helyzet a transporttal? Mindent idehozott, jó, akkor kedves transport, gyűjts be itt mindent. Itt is, meg itt is. Mert itt nekünk már nincsen keresni valónk, legalábbis egyelőre. Úgyhogy... Jó, ezt kéne nekünk itt még kijavítani. Mi kell ehhez? A machine parts.
Machine Pads, hol vagy? Dozer, Commander, Transport, Explorer, Constructor. A colonist has died. Egy meghalt. Itt a kertben. Valószínűleg az egészsége nem volt megfelelő, pedig van rendelőnk, de most már más is kellene. Jó. Jöhetnek az emberkék. Igazából az, hogy nincsen specializációjuk, talán nem akkora nagy baj, de csak egy-kettőt hagyok meg akkor, amelyiknek nem lesz végzettsége. Geológus, scientist, engineer, botanikus, officer, jöhettek. Igazából ide, akiknek dolgozni kell, geológusoknak. Akkor azokat kellett volna leginkább. Ez a Rudra, ez megint lopott valamit. Nem tetszikes. Mi nem javítjátok ki? Itt a beton. Tessék akkor kijavítani. Maximum annyit tudok tenni, hogy magas prioritásra teszem, de javítsátok ki, mert az nem egy állapot. Itt sem, meg itt sem, hogy nem működünk. Fú, ezért kellenek már majd nagyon a repülők, mert azok így pillanatok alatt el fognak vinni mindent. Rengeteg üres állás, 44, az nagyon-nagyon sok. Most ide nyomatni kell az embereket, mert összesen vagyunk 70-en, tehát ez egy komoly munkaerő hiányt jelent, akárhogyan is nézem, akkor viszont azt jelenti, hogy ez a Compact Passenger modul lesz a következő, amit be fogunk izzítani. És hát itt is azért termelünk kevesebbet, mert hogy nincsen elég ember. Úgyhogy mindenki hozzon még egy ember, gyerekek. Te pedig már mehetsz vissza. Váltott lovakkal hozzuk most az embereket, van egy olyan érzésem. Ide meg egyébként szerintem jó lesz az, hogy ha valaki nem specializált. Jó, már csak 33 üres álláshely van, utána jön a következő adag, mert itt ugye az a baj, hogy azért funkció nélküliek ezek, mert hogy nagyon sok az üres álláshely. Szerencsére legalább ez a termelés ez működik. És ugye ez befolyásolja azt is, hogy mennyi élelmet termelünk, mert ha ez itt furra lenne töltve, mindjárt kellemesebb lenne a helyzet. Szóval ebből az a tanulság egyébként, hogy sokkal jobb, hogyha van munkanélküliség, mert ha van munkanélküliség, akkor egész egyszerűen csak megnyitsz egy új műszakot. De mi kell? Machine Parts. Jó, ez meg Universal Depot.
És itt van a transportunk. Innét is gyűjtsél be szépen mindent. Fémet, mindent, tüdőt. Meg is teltél? Úgy tűnik. De hát nem teltél meg. Akkor mit? Akkor fémet még gyűjts be nekem. Úgy szépen. Sőt, még innét is tud. Ugyan lassabban, mint hogyha a drónok szüretelnének, de ő is képes rá. Egyébként. Jó, gyere ide. Transport, transport, transport. Hol vagy? Itt vagy-e? Így szépen. Itt kirakodsz, és akkor majd mindjárt megoldjuk, amit meg kell oldani. Hát mondjuk itt termelhetünk még üzemanyagot, az nem árt. Mert a rakéták újratöltése az úgyis elég brutál, ezzel meg lesz az egyéb. Itt nincsen most emberünk, ez nem annyira jó, mert ezek pont arra kellenének, hogy kicsikét emelje a hangulatukat. De úgy tűnik, hogy ahhoz képest egyébként csak egy valaki ment el. Na jó, akkor szerintem most geológusok 1000-rel. Turista is jöhet, azt nem mondom, nem bánom, de botanikus is jöhet az ennivaló termelés miatt, de a geológusok azok most fontosak lennének. Ó, ez viszont jó. Research pontot generál, termel, hogyha jó az egészsége. Na jó, akkor gyerünk. Csapassuk a dolgokat. És ezek mind azért nem működnek egyébként, mert hogy most már be tudjuk kapcsolni ezt a dómot, csak ki kell javítani. De mind azért nem működnek ezek, mert hogy nincsen elég munkaerő. Viszont az nagyon jó, hogy 49 üres lakás van. Ide fölhúzok még egy turbinát. Hadd menjen a dolog. Na, hogy állunk? Már elkezdték építeni. Gyerekek, mindjárt lesz vonatunk. Ide meg már tudtok majd beköltözni. És akkor már végig ezért is tudunk termelni újra. Kis rare metals-t. Van-e valahol itt nekem fémes Starigium? Szerintem még nincsen. Igazából azt nézem, hogy ha építek egy ilyen fémes Starigiot, nem ritka fémes, hanem ilyet, akkor mi fog történni? Mert akkor ide a transporttal behozzuk majd azokat a fémeket, amiket a meteoritok hoztak ide. Mert hogy fémből viszont van bolygószerte, például itt 92 darab fém van, 19, és így tovább. 102, és ide talán még biztossággal is el tud menni a transport. Jó, ez megvan. Ide akkor kérünk szépen majd fémeket. Ez azért nagyon jó, mert ez 4000 cuccot tud tárolni. Tehát először is akkor itt kirakott. Az a legelső. És akkor
itt van, ahol tudsz majd termelni, hát de tulajdonképpen igen, meg kitermelni fémet, és akkor erre most nem leszünk restek. Ez itt nagyon-nagyon gazdag fémben, úgyhogy innét minden fémet, amit látsz, azt szépen termeljél ki, ez tök automata, és hozd ide vissza. Közke. Jó, közben megjöttek az új delikvensek. Igen, egy elhagyja a bolygót, mondjuk ez nem baj, 3 turista is érkezett. Te már mehetsz is vissza, hozunk még embert. Itt már lassan elkezd majd ez működni, ide be is költöztek. Ez jó. Mi a helyzet vízzel és egyebekkel? Itt még mindig nem sikerült megteremteni elég energiát nekik. Haló. 15 energia kéne mind a kettőbe. Mennyit termeszte? 7,4x4. Hogyha mindegyiket felfejlesztem, az 28-29,6. Akkor kell még egy. Ez teljesen elkülönítve működik. Az nem baj egyébként. Csak ide férsz el? Hát persze, hogy nem. Bepasszírozlak, akkor ide. Csak akkor kábelt is kell építeni. Jó. A transport áldásos tevékenységének köszönhetően most már jó sok fémünk van, viszont most betonból nincsen, úgyhogy most azt kell majd megoldani. Mindig van valami. Ez lesz itt, tehát vissza fogunk térni erre a részre, de ehhez commander kell. Hogy legyen. A beton az nagyon alapvető, vagy lehet, hogy inkább ide? Szerintem akkor inkább ide. Jó. Válasszunk szektorokat, és akkor most pedig ide kellene nekem egy betonos production, concrete extractor, ez nem baj, mert mindjárt oda vezényellek titeket. Te például itt baromira nem kell lesz. Ó, és még tudunk drónokat előállítani, de jó, akkor gyertek. Mert egyébként elég kevés. Itt mi a bánatot csináltatok? Itt a... Ezt nem tudom, hogy mit csináltak. No, minden esetre viszont megvan ez a dolog, és igazából most már lehetne akár vonatot is készíteni. Hát ez a vonat ilyen kis magas vasút, vagy ilyen függő vasútszerűség, de ez mondjuk azért egy előrelépés, akárhogyan is nézzük. 80%-os már a meteorit védelmi rendszer kifejlesztése, az még egy dolog, hogy ki van fejlesztve, majd meg is kell építeni, és a Machine Parts Factory-t pedig majd még pótolni kell. Most 26 üres álláshelyünk van. Ez egyébként egy tipik hiba a játékban, tehát erre tényleg vigyázni kell. Mennyi elektronikus eszközt használunk? Szerintem egy picit leállítom, mert az a baj, hogy sok fog fogyni. Egyet használunk naponta, 1,1-et, az a viszonylag sokáig el lehet lenni, de mivel kevesebbet termelünk, ezért az lenne jó, hogyha te inkább átszármaznátok ide, úgy első körben, és van nekem ugye még egy Machine Parts Factory-m, amit ide le tudok rakni.
Ami azért lesz jó, mert ugye itt még akkor tudok tovább dómot építeni, bár nem feltétlen ez lenne a cél, mert ugye igazából arra fele kell terjeszkedni, és az a célszerű, hogyha arra fele terjeszkedsz, ahol nyersanyagok vannak, erőforrások, különös tekintettel mondjuk erre. Meg erre, de itt mondjuk vannak is elegem. Itt már 3-an laknak. Ez jó. 19-22 üres álláshely van, de nyilván azért, mert lezártam ezt az elektronikus factory-t. És itt még megnyitok, így akkor 24. 1000-rel a machine percre, gyerekek, 1000-rel a machine percre, a transport meg úgyis folyamatosan számítja a fémet. Az az egy dolog, hogy ezt legalább meg lehet szerezni máshogy is. Jó, ez most nem működik, de az nem para. De látjátok, most már csak 2-3 épület nem működött, az előbbi ilyen 6, 7, 8, akár 9 is volt. Ami nem működött. Aha. Na jó, csináljunk egy voncsit. Hát csináljunk egy voncsit. Csak akkor ezt még itt ki kéne javítani. Ezt rakod szépen kifele. Ó, de na az ott nem jó. Az ott csúnya lesz. És már ezt megelőzően is tönkrement 5 darab drón. Itt még 7 darab drón. Igen. Bevágott a meteorit, pont lemaradtunk róla, de az a lényeg, és az a baromi nagy szerencse, hogy a dómot nem érte. Igen. A drónok sérültek. Drónok harca, tehát az sérült, azt nem mondom. Lehetséges, hogy az lenne a jó, hogyha majd ide építenénk egy dómot, legalább egy kisebbet, mert akkor itt ez le lenne fedve. Vagy egy drone hubot. Ez a másik lehetőség. Csak ugye drone hub az már elérhető. 9,6, 6,4, hát nem kevés. Különösen most, hogy nem termelünk egyáltalán. Már csak 6 földbetegünk van, és én hoznék még embert szívem szerint, de akkor a kajatermelésre is gondolni kéne. Az a baj, hogy ez zabálja az oxigént. Zoxigént. Jó, hozunk embert, és megnyitjuk a délutáni műszakot is. Ezt döntöttem. Jöhetnek most olyanok, akiknek nincsen specializációjuk, illetve egy pár geológus is, ha még van. Van medikus, az mindenképpen jöhet. Végre van medikusunk. Botanikus is jöhet, mert ők is jók a farmokon. És úgy tulajdonképpen ennyi. Launch. Valami történt szegény drónocskákkal. Hát itt ugye a meteorit csapott be, úgyhogy ezeket itt le kell majd szedálni, de vannak még prefabok, úgyhogy azt elő lehet hívni szerencsére. Ezekből is fémek lesznek. Itt pedig mindjárt 139 ennivalót fogunk kapni. Az igazság, hogy egyébként ez 300 is lehetne, csak nem dolgoznak elegen rajta.
Igen, és ezt kéne még itt kijavítani. Jó, föltöltöttük a készletet, szerencsére. A műanyagunk az nincsen. Nagyon. Ebből csehül állunk. Akkor lehet, hogy inkább jó kis solar panel, az most jobb lesz nekünk, hogyha ilyet építünk, mert azzal akkor nappal lehet valamit majd kezdeni. Hát mondjuk akár egy ide, meg még mehetnek is ezek a large solar panelek. Így. Úgy kb. 6 földbetegünk van, a 2 fémtermelő üzem nem működik, de ugye az automatikus, ahhoz csak ez a waste truck kéne. És akkor én azt hiszem, hogy jó, jött a Compact Passenger modul, a Machine Parts akkor talán most egy picit meg lesz oldva, picit, és akkor utána szerintem rögtön jöhet ez a történet. Nagyon durva, mert a 608 darab kutatási pontból, amit termelünk, 300-at, tehát a felét a Genius kolonisták adják. Úgyhogy akkor rájuk vigyázzunk kell. Jó, már helyre jött a energia is. Én még tárolnék egy kis vizet, most amondó vagyok. Hogyha lehet. Mondjuk úgy, igazából egymás mellett is lehetnek a water tower-ök. Nem fogják egymást megharapni. Vizet is tárolnék, meg oxigént is. Vízből kivesszük az oxigént. Ez ilyen földcsúszamlás, vagy mi a tüdő miatt lett neki problémája. Gyerekek, ti most ezt nem csináljátok, vagy mi a tüdő van? Ja, Machine Parts. Machine Parts. Hol van Machine Parts? Itt van Machine Parts. Amikor majd lesznek repülőgépek, ez már ilyen nagyon automatik lesz. Igazából, hogyha ide megyünk, akkor elvileg a drónok ki tudják majd szedni belőle a dolgokat, és akkor még talán ezt is ki tudják javítani. Nézzük meg már, hogy itt a dózerrel lehet egy ilyen csinos kis lejtőt ide alakítani, egy ilyen rámpát, nem lehet? De mondjuk így? Jaj, ne. Aha. Akkor azt nem. Viszont... Sector scanned. Hát nem. Aha. Itt ezt meg lehet változtatni. Na nézzük. Homokká. Ezt a köves részt. Az a baj, hogy ugye ide kéne, hogy valami rámpával föl lehessen menni, hogy ezt ne kelljen itt megkerülni, de ez eléggé nehézkesnek tűnik. Igen. És ráadásul ezt nem is tudom így lejjebb venni, pedig elvileg le kéne tudni venni, és itt sem tudok. Na, majd meglátjuk, hogy mit fogunk így elérni. Jó, most viszont bőven van energiánk. A vizet is gyorsan föltöltötték. Az oxigént is tudnánk tárolni, ami egyáltalán nem lenne baj. Large oxygen tank, ez még nem, de az sima oxigén tank az jöhet. Egy picit sikerült ezt
visszaszorítani. Ezt a... Talán úgy látom, sikerült visszaszorítani, de akkor szorítsuk talán teljesen vissza. Ez jó kérdés, hogy vissza lehet-e. Mindjárt készen lesz 145 tehén, pontosabban 145 kaja a tehénből. És akkor most Tourists have arrived. 11 új kolonista érkezett, egy turista. 3 épületünk nem működik. Ja. Hülye vagy te, édesfiám, mondom magamnak, hát persze. Hát ugye ezt be kellett volna itt kötni, ugye? Menjetek távolabb. Szereljétek ezt meg, igen. Az nem árt. Ki is fogytunk a machine percből, jaj de jó. Jó, most már viszont elkezdték végre termelni. Ez azért fontos, mert úgy tűnik, hogy műanyagot kell majd hozatni. 13 üres álláshelyünk van. És most már elkezdték az exportot nyomatni. A Mangalianban nem kell, ide nyomassátok az exportot. És akkor itt kéne nekünk ezt megépíteni. Hát hogy maradok ennél tisztelettel. Mi van nálatok? Mi van benn? Nem tudjátok ezt így kiszedni? Az oly jó lenne. Research complete. Na, tehát ehhez kell itten beton. Akkor betont hozunk. Hozatunk, mert más választás nincsen. Ez meg a fém, tehát kell beton, meg machine part. 5 darab power kell hozzá. Ezt itt be is fogjuk kötni. Ha, itt vagy te. Átokfajzat, nem te kell lesz, nem te kell lesz. Nem is te kell lesz. De itt mindent kitermeltél, jó? Akkor menjünk a... Ez is baromi gazdag. Lelőhely. Itt mindent, amit csak tudsz. Tulajdonképpen minden, de igazából ez a fémre vonatkozik. Kitermelhetsz, jó? Airsick Commander, itt mit kerestek? Sector scanned. Igen. Na, szóval innét mindent gyűjtsél szépen be, sőt, a Construction Resources-okat leginkább. És akkor én ide is lerakok egy Universal Depot-t. Az ugyanis nem kerül semmibe. Ó, és milyen kis ügyesek, már rakodják is kifele a dolgokat. Na. Ja, mert itt még kaja van, meg izé. A machine parts az neked nem izé. Nem építőanyag? Az is építőanyag, hát már mondjuk az nem annyira, de jó, rendben. Oké, na, induljál elfele, mert most már baj lesz.
És akkor ezt megépítjük, és akkor legalább már betonunk lesz. És pedig rakodjátok be ezerrel a dolgokat. Te már mehetsz vissza, ezzel hozunk még embert. Ó, már van munkanélkül is. Ó, hát ne legyen neked probléma, megnyitom én neked ezt. Ja, hogy itt csak egy műszakot lehet. Ó, de okosak vagytok. Nem. Akkor megnyitom a Small Electronics Factory-t. Igaz, hogy ehhez meg ritka fém kell, de hát annyi baj legyen. Jó, most több machine percet termelünk, mint amennyi a fenntartásunk kerül. Ezt nagyon nem így gondoltam, mert így most a vonatot építettétek meg, mi? Jó. Köszi. Szedjél össze mindent, kivéve a kaját, de talán még azt is tudod. 5 földbetegünk van. A betonunk viszont egyre kevésebb. Hát az, hogy betont hozassunk, az nagy szégyen lenne. Azt nem szabad. Anomaly analyzed. Jó, machine perc már megvan, és már majdnem minden megvan. Jó, viszont 476 kaja, az jó. Megint megnövekedett. És 22 üres álláshely. Mindjárt ez visszaér a földre. És akkor lehet 84%, még mindig csak. Ó, de ez már a Passenger modul, hé. Akkor viszont már kifejlesztették, közben észre sem vettem. Na szóval, itt van ez a kis aranyosdi, ez a lézer. Hát nem 2 fillér, 12 pénzbe kerül, és 4 darab elektronikába, elektronikus eszközbe, bár most már úgy látom, hogy azt is elkezdtük úgy lassacskán termelni, mert 1,6-ot fogunk termelni, és 1-et fogyasztunk. És ez viszont arra lesz baromi jó, hogy ekkora nagy területen, hol vagy te? Ekkora nagy területen szét fogja tudni lőni a meteoritokat. Tehát ezeket nagyon stratégiai fontosságú helyekre kell lerakni. És előbb-utóbb mindenhova természetesen. Azt gondolom, hogy amit először védeni kéne, az ez itt az áraminfrastruktúra, illetve a víz. Először ezt ide lerakjuk. Ide a fémet azt be fogják szolgálni, meg az elektronikát is. Szerencsére, mivel ezek mind lakott területen vannak, borzasztó gyorsan föl fog épülni. Ja, és zabálja az áramot. Nem mellesleg, de hát életet ment. Szóval egy idő után ez elengedhetetlen. 41 darab üres helyünk van. És már termelés ki az anomáliát. Na mi van veled? Semmi? Research complete. Kész a Compact Passenger modul, úgyhogy akkor most 24 embert fogunk egyszerre hozni. Tudom, hogy készen vagy a felszállásra, de ez nem érdekes. 24-22, 12 meg 10 az 22. Jó, megnézem azért, hát ha van valaki, aki érdekes lehet, ezt kilőjük, medikus jöhet, turista nekünk nem is kell annyira, zabálni fognak, mint az állat, mert sokat fognak zabálni, de most már sokat is tudunk termelni, úgyhogy 22 ember, ezzel majdhogy nem meg fogjuk oldani az összes
munkaerő problémát. Nem mellesleg lehet, hogy átlépjük a 100 darab kolonistát is. Mennyi az idő? 6 óra 23, már mindjárt 2 órája játszunk. De most úgy érzem a bugit a lábamba, így a nehéz kezdet után. Hoppá, hoppá, hoppá. Breakthrough discovered. Na kérem szépen, ez is érdekes egyébként, mert hogy ez nem mindig ugyanazok a breakthrough-k jönnek, ez azt fogja jelenteni, ez a nano kitermelés, nanofinomító, ugye refinery az finomító, tehát nanofinomítás, hogy minden egyes kitermelő, például mondjuk az, amelyiket a betont állítja elő, még azután is tud termelni egy kicsit abból az adott nyersanyagból, ami után a lelőhely az kimerült. Jó, ezt kifejlesztjük, ez nem egy nagy deal, 3000-be kerül. És összesen már csak 4-en földbetegek, 80 darab kolonistánk van, előbb még csak 79 volt, tehát született egy baba, akkor ezek szerint... Van itt nekünk machine patchünk? Van, jó. És megindult a betontermelés is, Isten király. Hát a műanyagból ott bajba leszünk, gyerekek, úgyhogy mi az, ami műanyagot használ? Amit le tudok csukni. Aha. Na például. Kettőt használunk, igen, akkor ezeket, amik műanyagot használnak, azt le kell csukni, és utána viszont majd hozattunk, csak azt akarom megvárni, hogy ezek jöjjenek, és az elektronika is alacsony. Isteni, de termeljetek. Tudok, hogy megnyitom az éjszakai műszakot, le van ejtve. És most úgyis sokan fognak bejönni. Na gyertek! Itt az első. Hát persze mondjuk azért mondta, hogy resources are low, mert ugye ez rögtön 10-be került. Szóval nem 2 fillér megépíteni, de ez már sokat fog védeni. És... ilyen szép, jó? Készítünk egy jó indexképet, meg még egyet. Még látványosabb lett volna ez éjszaka, nem baj. Először értük el a 100 kolonistát, és ezzel 1000 kutatási pontot kaptunk, ami kicsit segítette a robotikának a kifejlesztését. Az a helyzet, hogy most már amit kéne nekünk majd építeni, az ez lenne. Nem is a Mars University, hanem a Research Lab. Mert hogy ezzel akkor lehetne majd research-öt generálni, de ugye ez is sokba kerül, viszont már csak 9 üres álláshelyünk van. Na, miért nem pénzt kaptunk? Az jobb lett volna. Jó, akkor szerintem az lesz, hogy rakodjátok be szépen nekem ezt, és akkor hozatunk rengeteg műanyagot. Jó, az le van ejtve. Mert a beton megoldódott, kaja megoldódott, ezeket termelik, hát igen. És most már ezeket is elkezdték termelni. Ó, van, nem érdekel, megnyitom ezt is. Ne legyen ezzel probléma. Az a baj, hogy még mindig sok energiát használunk föl, de
Van egy olyan, hogy azt lehet mondani, hogy ezt én kikapcsolom, mert ugye addig, amíg nincsen meteorit, addig ennek igazából komoly jelentősége nincsen. Ha meg majd jön a meteorit shower, mert az, hogy egy bevág, hát az akárhova is bevághat, az ide is berepülhet, ide a szobába. Na jó, azért de nem, de talán el tudnánk valamivel hárítani mindent is, de szóval az akárhova bevághat, de hogyha viszont meg ezt bekapcsolom, akkor az nekünk nem annyira jó, mert fogyaszt mindent is. Itt ő a Génius kolonista. De a komfortja az nem tetszik neki. Erre mind nem tudok rákattintani. Azt nem tudom, mindegy, majd. Nem, erre nem tudok most rákattintani. Visnura. Visnunak most nem kell vissza is lehet küldeni. Ide rakjátok be a dolgokat. Na mi a helyzet ittene? Elindult már a vonat? Jó, ezt elkezdtük termelni. Valahol itt van egyébként a vonat, mert hogy egy van, csak hol? Ezt itt mind fölpakolták, a bánat se tudja, hogy miért egyébként. De nagyon fölpakoltak üzemanyagot, csak föl ne robbanjon. Ja, hogy már itt van nekünk egy. Gyünk. Na jó, majd kiderül, hogy beborul. Elvileg. Ó, jaj, ezt nem így akartam. Aha, értem. Tehát akkor ezt le lehet csukni, és így lehet majd megkóstolni. Jó, még egyelőre ne. Még egyelőre azért ne, mert ez nagyon zabálná ezeket a elektronikus eszközöket. Ebből töltekezzünk föl, utána jöhet a polimer. Most egy picikét jobb a helyzet, de tuti, hogy kell majd hozatni még. Embereket mennyit tudnánk hozatni? Még van 29 üres álláshely, 13 munkahely van üresen. Kaptunk kemény 24 millát. Jó, akkor... Hát mondjuk ez egyébként annyira nem durva, csak nem nagyon fogom így megtölteni az egészet. Jó, konkrét nem kell, drón nem kell, és a prefabokból talán akkor ez a mikro. Hát ezzel jó kiköltekezzük magunkat, és ráadásul félgőzzel fog ez eljönni, erősen félgőzzel, de nem baj. Gyere! Ő pedig azt ajánlja, hogy kutatási pontot ajánl 50 műanyagért. Hát műanyagon pont nekem sincsen, sajnos. Ha már kaját mondtál volna, vagy fémet, az már egészen más lett volna. Igen, na. Következő pont akkor ez a Research Lab lesz, amit majd meg kell tenni, de ez nem lesz annyira nagyon egyszerű, illetve valami kéne, amivel el lehet ezeket a jó gyerekeket szórakoztatni. Akár mondjuk egy ilyen open air gym. Például ez jó lehet. Műanyagba kerül, meg fémbe kerül. Egyébként most egészen tűrhető a műanyag termelésünk. És mindjárt befutnak a struccok, és utána a disznaja.
és utána megint tehénke. 14 üres álláshely, 29 hely. Hát igazából ugye megint az van, hogy úgyis fognak elmenni páran, akkor lehet, hogy megint nyomatunk egy ilyen teljes rakétát. Ez visszajön, ezt berakják. Hál' Istennek üzemanyagból azért van. Azt viszont nem lehet mondani, hogy nincsen. Ez egy kőkemény erőforrás menedzsment játék. Tetszik vagy sem? Nekem egyébként tetszik, csak különösen majd a végén lesznek látványos fejlesztések, csak hát nem gyors, az kétségtelen, hogy nem egy gyors, de majd lehet lefele menni, lehet aszteroidákat nézni, de nekem most pénzre lenne egyébként szükségem, hogy lehet-e valamit szerezni. Ez biztos, hogy jó lehet, majd a kaja termelése szempontjából megnöveli a termelékenységét a farmoknak, azoknak a farmoknak, amik dómon kívül vannak, tehát például ennek az állatfarmnak is. Jó, de igen, itt meg a maszk adna nekünk, vagy ez nem a maszk, de 500 millió dollárt. Az se rossz, de mondjuk most leginkább ez kell nekünk. Ezt töltsétek már föl, jó gyerekek. Csak lassan jön a dolog. 2, oké, mindjárt jön műanyag, szerintem. Ezt lehet nyomatni. Itt is van. 50 műanyag. És az akkor elég lesz, hogy addig kihúzzuk, amíg egy kicsit följebb nem torrásszuk magunkat ezen a téren. Na most aki nagyon akar, az elmegy. Azért olyan nagyon sokat ne akarjatok elmenni. És utána hívjuk az új emberkéket. Szerintem ugyan 14 üres álláshelyünk van, de 23 meg olyan, amit nem tettem elérhetővé, hogy így mondjam. Tehát 23 olyan, amit nem megszüntettem, hanem szüneteltetek álláshelyet, tehát akkor az akár jó is lehet, hogy ja, még rakjátok ki a műanyagot, hé. Igen, mert ha nem rakodják ki, akkor ez elveszik. Hoppá. Mi történt? Ja, tönkrement egy ilyen. Nem akkora para. Sőt, nem is... Ezt igazából most nem vettem észre, mit kellett volna csinálni, de a legkevésbé rosszat választottam, úgy tűnik, mert... Ez ment tönkre, aha. Ez ment tönkre, és ezt újra is tudjuk építeni. Nincs itt semmi probléma. A probléma egyelőre ezzel a machine perccel van, amit jobb lenne nyomatni jobban. Hát akkor... Itt is megnyitjuk az éjszakai műszakot. Ez mehet. Vissza. Még csak mindig csak 9. 18 üres álláshely, 22, az teljesen jó lesz akkor nekünk. 80 földbetegek, azok el is mehetnek. De itt most kaptatok ilyen szép kis open air gymmet, úgyhogy itt mindenki tudja múlatni az időt. Na jó, azt mondja, hogy Naga. Kéne nekünk egy jó kis aszteroida, az azért lenne jó, hogyha lenne aszteroidánk, közben ez már egyre szebben alakul, ennek örülök. A machine perc az még nem annyira,
itt majd ez a 3D meshing, ez kell nekünk. De a repülőgép az mindenek előtt van, különösen azért, mert üzemanyaggal fog működni, üzemanyaggal, és üzemanyagból pedig bőven van. Jó, ha ez eléri a 30-35-öt, akkor folytatjuk tovább a kiterjesztését a hálózatnak. Mert előbb vagy utóbb úgyis megint lesz meteoriteső. Bolygóközi anomáliákat találtak. Ez mehet is 6 ember, bármilyen specializációval és új technológia jön. Hát ez a Naga, ez akár mehet is már. Tegyél egy kirándulást, mielőtt még hazamész. Ilyenkor egyébként tök okosak, mert kiszedik a ritka fémeket. És csak úgy engedik el. Ez jó, mert ebből nyerni tudunk. Kivéve persze, ha megsemmisül a rakéta, de inkább ezt nem mondom, mert nem akarom bevonzani. Aha. És itt van nekem rengeteg ilyen waste-rokom. Igen, mert amit a dózerolás következtében sikerült, és úgy tűnik, hogy ezt itt már le is dózerolták. És akkor ezt még itt tovább dózeroljuk. Ezt olyan jó lenne, hogyha megszerelnétek. Anomaly analyzed. Hú, és ez rengeteg új technológiát jelent, amit ki lehet fejleszteni. 7 darab. 7 darab technológia. Na most aztán tele leszünk. Tehát a Factory AI 20%-kal növel majd minden kitermelő, illetve gyárat. Nem fogom mind felsorolni, de itt van az, ami majd a föld alatt lesz jó, ami majd a különböző farmoknál automatizálni lehet, és így tovább. A rare metal, ez például nagyon jó lesz, mert a ritka fémeket ki fogjuk tudni termelni, úgyis, hogy a mélységből. Igen, ez a Tribo Electric Scrubber, ez nem tudom, hogy mire, de azt hiszem, hogy ezeket a dustokat, ezeket az ilyen földpuffogásokat fogja majd megszüntetni. Ami még itt villog, az lehetséges. Ja, és minthogyha... Nem látom, hogy mi villog. De minthogyha még kaptunk volna, de ezek lehet, hogy azok, amiket már én kifejlesztettem. Igen, úgy körülbelül. Ez a Hawking Institute is jó lesz, mert ez meg majd pénzt fog jelenteni, illetve kutatási pontot fog jelenteni. Úgyhogy akkor ez egy sikeres projekt volt. És van ezen kívül még egy, mert azt mondta, hogy 2. Ez is jó, csak ehhez transport kell, de akkor azt is elküldjük. Jó. Jöhetnek az új emberkék. Szerintem egy picit beleszólok, de nem nagyon. Nincsen esetleg géniuszunk, vagy valaki? Nincs. Akkor gyertek. Mondanom sem kell, hogy ezeket nem érdemes félgőzzel elküldeni, mindig furra kell rakni. De a 22 azért már elég jó. Szóval jó kitalálták ezt a játékot, mert tényleg ilyen nagyon szépen, fokozatosan építkezik. De ha most erre én nem tudok rákattintani, akkor idegbajt kapok, már pedig nem tudok rákattintani, ne csináld. Várjál.
Ez azért lett volna para, mert ha nem tudok rákattintani, akkor egy idő után fölrobban, megsemmisül a légkörben. Colonists are departing. Heten elhagyják a fedélzetet? Ez csúnya. Ez rosszul esett. Na nem baj, menjetek csak. Nem kellettek jó 22 másik. De már csak 2 földbeteg. Ja, mert most éjszaka van. Amúgy egyébként éjszaka is dolgozhatnátok nyugodtan. Mi baj lehet belőle? Naga. Please go to expedition. Váltott lovakkal megyünk. Egyik rakéta föl, másik le. New colonists have arrived. És még is lett munkanélkülünk. Hát... úgyis meg fogjátok találni a magatokét, remélhetőleg. Research complete. Ó, nagyon jó. 3000 kutatási pont. Na és akkor most jöhetnek a repülők. Shuttle Hub. Hát nem kevés. 12 polimer, de azt most már termelünk műanyagot. 8 beton, és ugye a 8 ilyen cucc, de ez szintén egy olyan dolog, 8 elektronika, de szintén egy olyan dolog, ami nagyon-nagyon kell, mert nagyon sokat jelent. Mert csökken 4-jel az energia. Hát ne csökkenjen. Mindjárt beküldök ide még 2. Hát a Machine Parts-be is kerül, de jó. Innentől kezdve, hogyha ezek megvannak, akkor minden sokkal gyorsabban fog menni. Ugye hozod a betont. Aha. Itt a waste rock, és ez ezért nem működik. Csináljunk akkor egy olyat, hogy ide azt mondom, hogy légy szíves, és azért lesz jó, hogyha majd mindjárt lesz ide, mert akkor a repülők, mert akkor ezek el fogják tudni ezeket hozni. Waste rock. De addig ennek hiányában ez menjen. Ezt most 1000-rel nyomjátok meg, még beton kéne oda, mi? Csak beton az, meg itt van. Gondolom, beton, éttene. Mert ez egy jelentős kényelmi funkciót jelent. Jó, lehetsz lefele. Te vagy a naga. Beléd meg már lehet is beléd pakolni a cuccokat, jó. Colonists are departing. Jó van, menjél ahova akarsz. Most már különben is munkanélküliség is van. Laza 2 óra meló után. Újabb anomáliát tudnak felfedezni. Na, és akkor... Resources are low. Hát tudom, hogy low, mert most felhasználtuk, szorika, de majd mindjárt jó gyerekek leszünk, azt termelünk.
felemelkedik az első repülőgép, és ezeket a repülőgépeket majd itt fogják nekünk csinálni. Azt hiszem, hogy alapból is kapunk 3-at, és akkor majd lehet még csinálni. Az egy másik kérdés, hogy pont a 2 kritikus nyersanyagból, tehát elektronikából, illetve műanyagból. De hogyha ez föltöltődött, akkor szerintem még hozatunk elektronikát. Mert egyébként nem szabad, hogy probléma legyen ezzel, mert elvileg ugye a ritka fémeket töltik föl őket, nagyon meglátjuk, jó, most megint tud töltődni, de innentől kezdve szépen ezek a kis röpcsik eljuttatják a cuccot A pontból B pontba. És nagyon nagy hatótávolságuk van, gyakorlatilag azt hiszem, hogy az egésznél tudnak működni. És akkor szerintem csinálunk még egy elektronikus factory-t, mert így nem lesz jó. Ja, de azt meg kéne rendelni. Akkor mégse lesz ez így jó. Miért zabáltok ennyi elektronikát? Jó. Innentől kezdve ezek végzik a dolgukat, és gyakorlatilag ennek nincs is hatótávolsága, sőt, ez azért is jó, mert ezzel még az emberkék is tudnak majd közlekedni. Hát egyelőre eléggé leterheltek, viszont ami kell hozzájuk, az csak üzemanyag, illetve néha majd elektronika. De azt szerintem egyébként már termeljük. Azt nézem, hogy egyébként most nem is a 3D machine kéne nekem, hanem valami másik. Alkossuk ezt újra. Bár persze ez a Mineral Applications, ezt már kifejleszthetitek. Lehet majd növelni a shuttle-öknek, a röpcsiknek a sebességét, és viszont na jó, jöjjön a Musk technológia, azt vegyük előre, mert pénzre most szükségem van. És amire még szükségem van, az ez. És erre még talán jobban szükségem van, hogy 20%-kal többet termeljünk. Azt ki fog húzni a csávából. Csak 328. Pont a géniusz kolonisták mentek el. Hát ez nem jó. Ez nem jó, semmiképpen sem mondanám jónak. De ezek majd nagyon kelleni fognak. A pénz meg az, hogy ezeket tudjuk növelni, a termelést. Na. Sky's CEO has given the colony an interesting proposal. The transcription follows below. Network Node technikát fejlesztettük föl, technológiát. Martian Network. Ezt ingyen kaptuk? Úgy tűnik. Hol a Martian Network? Nem is tudom, hogy hol vagy te. Hát most meg nem mondom. Most mindjárt megtalálom, remélhetőleg. Most már nem nyugszom addig, amíg meg nem találom, hogy hol ez a Martian Network. Aha, itt van. Óhó. Ja, hogy ez majd arra lesz jó, hogy a research labeknek növelje a
kitermelését. Hát az még nem most lesz. Az még nem most lesz, mert most először ezt kéne megoldani. És ott már nagyon vág a madzag, hogy ezt megoldjuk. Analyzed. 2 darab technológiát lehet kifejleszteni, ez baromi jó lesz majd. Ez is jöhet. Méghozzá rögtön, még akár a Musk előtt. Csak ez a 15 000, ez elég sok. De maradjunk akkor ennél a Factory Application-nél. Tudjuk növelni a termelésüket. Műanyagból már elég jól állunk, ezt vissza lehet kapcsolni. Menjenek oda az emberkék. Ebből viszont elég rosszul állunk, de mindjárt megoldjuk. Hát ez még nem mindjárt, de megoldjuk. Jó. Ezt a Metals Refinery megint nem működik. Meg ki kell, hogy javítsák. Na, viszont egyébként azért is jók ezek a kis röpcsik, mert innentől kezdve, hogyha valami van, akkor ezek automatikusan tudják ide szállítani a cuccokat. Tehát nem kell őket külön nógatni, mint a drónokat. Lehet látni például, hogy itt elment valahova nagyon-nagyon messzire. Ez nem feltétlenül volt egy szerencsés dolog. Istenem! Hát, de miért? Hülye gyerekek, miért? Ja, azért, mert itt már 100-at föltöltettétek. Jó, akkor ide rakjátok. Úristen, jaj. Jó, most éppen az előbb megdicsértem őket. Most inkább ezt hagyjuk. Most mehetek vissza. Hát ti olyan hülyék vagytok, mint a konteósok. A föld lapos. Jó, én is hülye vagyok, hogy ide tettem bármit is. Mia culpa, mia maxima culpa. Na mi a helyzet itt? 19, most már jó leszünk, jók leszünk. Kapjuk a money-t, és akkor utána szerintem vagy kiszervezzük a kutatást, és azáltal a kutatási pontot lehet szerezni, vagy még nem tudom, itt is szed már össze, légy szíves. Na egyébként így lehet bekapcsolni, meg letiltani különböző izéket. De akkor ezeket itt kijelölöm a halálra, mert minek? Meg igazából ezt is, ebből még azért viszont is kapunk valamit. Ez itt mi? Semmi. Ja, dumping site, az se kell. Meg ez se kell, bár az igazság, hogy majd egyszer ide is el fogunk jutni. Egyszer. Ja, és ez a transportation problem, hogy heavy load van, ez meg fog jelenni többször, de majd úgy okoskodom, hogy majd több ilyen shuttle-t lehet építeni, abban a pillanatban, hogy már kicsit jobban állunk ezekből az elektronikákból, de ez egy elég törékeny egyensúly, ráadásul most a machine parts-nél is elég törékeny a dolog. Baj. Rakodjátok befele a dolgokat. Itt pedig, ami pedig téged illet, te dózer vagy, te majd mindjárt hozhatsz még. Sajnos a földnek nem lehet értékesíteni, tehát az nem játszik, csak a ritka fémeket. Ez egyetlen egy. Illetve majd azt hiszem, hogy lesznek ezek az exotic minerálszok, amiket talán lehet értékesíteni, de inkább ezek nyersanyagok lesznek, de ezek majd csak az aszteroidáknál. Addig elég komolyan meg van kötve a kezünk, amíg nem lesz elegendő elektronikánk. Úgyhogy itt ezt kell nekünk. Egy
a jó adag anomália az kihúzza minket mondjuk a csávából. Jó, 14-en vagytok, akkor ez azt jelenti, hogy és 20 üres helyünk van, akkor ez azt jelenti, hogy egyrésztől építünk még szálláshelyet. 12, maintenance 20, és 30, jó. Ide már nem tudunk, ide tudunk. Ez ilyen nagyon lakócentrikus lesz, és azt nézem még, hogy esetleg valami, akár dekorációt ide, a közepébe, ez ilyen kőker, de abból a szempontból jó, hogy jobb lesz a kedvük, kevésbé érzik földbetegnek maguknakat, és így tovább. Most azért nulla az energiánk, mert ugye nappalra bezárulnak a napelemek. Viszont azt nézem, hogy most, hogy ilyen jól állunk fémből, és még jobban fogunk, mert most már megint tudunk majd termelni, van elég waste rock, hogy itt egy pár ilyen solar panelt, nem is olyan keveset lehet rakosgatni, és akkor ezzel betermeljük a dolgokat nappalra. Már szerintem mindjárt pillanatok alatt megépítjük. Hoppá! Oké, visszavonult géniusz, nyerünk egy géniusz kolonistát, gyere szépen. Örömmel fogadunk, már csak azért is, mert a géniusz kolonista a 150-nel több kutatási pontot fog nekünk jelenteni. Kössétek be, bár elvileg, hogyha ez megvan, akkor már be lesz kötve. Dolog. És igen, és akkor most brutál módon föltöltjük az energiát, hogy megint 2000 legyen. Ez fontos. Itt nincsen emberünk? 16 üres hely van. Ez mindjárt föltöltődik. Passenger rakét. Sajnos nem vár olyan, aki géniuszt, bár megnézem. Nincsen géniuszunk, pedig az most nagyon kellett volna a kutatási pontok miatt. Van vegánunk, gurunk, de az sincsen igazából, ha jól látom. Hát még azért meg kell teremteni itt a feltételeket, akárhogyan is nézzük. Na, gyertek! Nincs egy munkanélkülünk sem, viszont van 16 üres álláshelyünk, 6-an földbetegek, abból pár elmegy. Még így is teljesen jók leszünk. Mangalian elindult, és mindjárt Vishnu is elindulhat, csak töltődjél már föl. És most nem is tudom, hogy machine percet rendeljek-e, vagy elektronikát, vagy egyiket sem igazából, hanem csak legyen ez így, hogy termeljetek, mint az állat. De úgy tűnik, hogy a machine perc az, ami jobban fogy valami miatt. És akkor a transportot még akkor el fogom itten küldeni. A transportot még el fogom küldeni egy kis fémvadászatra, mert hát ha valamiből, akkor aztán fémből bőségesen van. És most már van ilyen nagy fémtározónk is. 2 turista elhagyta, 10 földbetegek, nyilván egyébként pont azok, akiket éjszaka dolgoztatunk, de fiúk, most nincsen más választás, mert különben kifogyunk a nyersanyagokból.
És ugyanez igaz egyébként a műanyagra is. Egy új műanyaggyár sem fog ártani. Új anomália, már megy is. A kulcsot tanulmányozni. Az Explorer. Jó lenne, hogyha valami olyan jönne ki ebből, ami pontokat is jelentene, mert akkor meg tudnánk oldani ezt a dolgot, és ezt nagyon meg kéne oldani. Úgy első körben ezt a machine percet, mert az elektronikából van egy pici többletünk. Tessék ide nézni. Ma mennyi? Sikerült itt fölhalmozni, úgyhogy mivel ez a teljes készlet, ezért majd a következő, de csak akkor, hogyha majd lesz megfelelő. Bár mondjuk azt nézem, hogy ez csak 4 darab, akkor van megfelelő, akkor úgy gondolom, hogy van megfelelő mennyiségű. Már sokkal jobban állunk, mert 424, 400 körül van a energia. Te mennyi elinnét? 27, gyerünk már gyorsabban. Elalszom itt mire. Régebben ez annyira flottabbul ment. New colonists have arrived. És 8-an elhagyták a földet, a marsot? De az szép. Akkor kellett is ennyi. Nem szeretnek éjszaka dolgozni, hát nincs mese. Jó. Akkor kiterjesztjük tovább a hálózatot. Mondjuk így. Mert ezzel egyszerre lefedek 4 darab dómot. Így, igen. 4 darab dómot, plusz az ennivalót. És egyébként ezt utána úgyis kikapcsolom, de addig szépen rakosgassátok nekem oda be a nyersanyagokat, építsétek föl, és akkor így szépen step by step, de hát szerintem már észrevettétek, hogy ez egy ilyen játék, kell majd ezt megalkotni. És közben, hogyha jól látom, de akkor is majd kell az elektronikával fölújítani ezeket, na még egy összegyűlik, és akkor már mehetünk. 7-es darab üres álláshely van, és 7-es darab munkanélküli. Hát akkor majd azok elmennek. De most már azért egy kicsit jobban állunk. Hát ezt óvatosan mondanám, 87% ez az amplification. Még egy terület van, ami felfedezésre vár, jöhetnek a többiek. 9-et lehet egyszerre kijelölni. Jó lenne, ha még találnátok anomáliákat. Jó, és akkor azt mondtuk, hogy itt van ez az RC Transport, és valahol itt van rengeteg ilyen waste rock volt valahol. Hogy tudjunk fémet is előállítani. Maradhat ott egyelőre. Itt vannak a waste rockok, jó. De akkor most jöhet, és akkor így alkotunk neki egy ilyet, hogy Research complete. itt körülbelül így. Na, megvan a Factory Amplification, akkor egyszer ezt, másszor ezt. Tehát az Electronic és a Machine Pads Factory-t is. Nem érdekes az, hogy több energiát fog fogyasztani, az nem érdekes, illetve a Polymer Factory-t is ki tudjuk bővíteni, úgyhogy ezzel most nagyon sok problémánk meg fog oldódni. Miért? Azért, mert ugye az kéne, hogy gyorsabbak legyenek a kutatások. Na most ahhoz, hogy gyorsabbak legyenek a kutatások, ahhoz az kell,
hogy tudjuk Research Lab-et építeni. Igen ám, de a Research Lab az meg elektronikába kerül, tehát innentől kezdve azt mindenképpen ki kell bővíteni. Pont. De a 20%-os termelés növekmény az majd jó lesz nekünk, igen. Ugye, mert 8 és 4, amibe kerül, és 5-öt fogyaszt, egyébként lehet, hogy óvattyával, ez ilyen kicsi helyen elfér, akár akkor ezt meg is lehet építeni. We have a food shortage. Milyen food shortage, ne szenvedjél már, hol? Ott van. Ott van. Vegyétek el, ami kell. Our colonists are starving. Senki nem éhezik, csak nem tudtad elvenni, te szerencsétlen hülye. Meg jó, az is igaz, hogy egy dinner még ide. Ne az legyen, hogy éhezünk. Ne éhezzetek. Meg kaja egyébként bőven van, csak nem jutott el a megfelelő helyre. Mindig van valami. Jó, most már 3,1-et termelnek, 3,7-et, az már gyönyörű. Most már akkor nincsen food shortage. És akkor a megnövekedett energiának megfelelően pedig tessék ezeket mind kibővíteni. Innenstől kezdve pedig akkor már mindent jobban fogunk tudni termelni. Már lehet látni, hogy fölfele megy a machine parts. Hát ebből még elég csehül állunk, de remélhetőleg, hogy ez is előbb-utóbb rendben lesz. Jó, mert szerintem ebből egyébként hozatok is, mert most összegyűlt a 30, és akkor tudunk hozatni. Nekem ez nem múlik, ezen nem újjon. Betonunk az bőven van. Na. Zsum! Ne hülyéskedjetek. Mindjárt kinyitnak a napelemek is. Igen, mert ugye az, hogy ezt megnöveltük itt a termelést, ez egy jó dolog, csak ugye azáltal eléggé az megnövelte az energiát. Hát ez van. Na, Mangáliánba is lehet berakni, hogyha van ritka fém, de úgy látom, hogy van 12. Az jó. 9 földbeteg kolonista, az viszont nem jó. Jó. 6-ot termelünk, 4,9-et fogyasztunk el. Ez egészen rendben is van. 21 üres álláshelyük van, meg közben azért szépen mennek is el. Jó. Nem kell, hogy éjszaka termeljetek, jó fej leszek. Isten, jaj! Nagyon nincsen. Ezt muszáj lesz hozatni, nincs mese. Hát valamit termelnek, de hát az annyi, mint halottnak a csók. Sector scanned. Fejlesztünk most ki? Ja, ezt kapjunk 2000 pénzt. Az elég jó, mert abból azért már lehet vásárolni. Föld... Funding received. Jó, 720-at kaptunk, most megint 1 billió fölött vagyunk, ez jó. Akkor elektronika 1000-rel. Hát ez a probléma egyébként, hogy ez ilyen brutál drága. 5 darab 100-ba kerül. Ez a probléma. És akkor szerintem még egy small... Nem, egy rendes Electronics Factory mennyibe kerülne? Ja, hogy arra nincsen pénzünk. Na jó, akkor... Nem. 25. És... egy rendes Electronics Factory. Nem fogunk itt
ahogyan kedves Ivó Cimborám és legrégebbi barátom mondja, nem fogunk itten szarral gurigázni. Rendesen megépítem a prefabot, azt csókolom. Ezt megnyitom, mi lesz? Először ki kell, hogy javítsák, de kijavítják nekem, és akkor utána mehet. Rendeltem egy nagyobbat, mert akkor az úgy nekünk jobb lesz. Mondjuk most a kajából sem állunk olyan jó, de most ez 177 lesz ez a tehén, úgyhogy azzal már úgy rendben vagyunk. Műanyag az szépen jön, igen. 5 darab műanyagot termelünk, 3,6-ot fogyasztunk el. Az jó. Ebből is jó, mert 6 - 4,8 az 1,2, ez 0,3-as növekmény, az nem túl acélos, de mindjárt meg leszünk mentve. By and large. Mindet fölfejlesztjük. 33%-kal több energia. Hát ugyebár, ha áram van, minden van. Ezzel kapcsolatosan tudom ajánlani a YouTube csatornámat, ahol holnap a Power to the People nevezetű játékot fogjátok látni, ahol egy város, illetve több város térségének az áramellátását kell megteremteni. Érdemes belenézni, holnap 17 órától kezdve lehet ezt majd megtekinteni. És most már 46 energiával pörgünk, mint az állat, pedig éjszaka van, de mondjuk még annyira nincsen éjszaka, hogy most zárnak be a nap erőművek, és így is 31-es a többlet. Jó, ez már gyönyörű. Ez tetszik, és úgy tűnik, hogy ez is följött. Na kérem tisztelettel, itt a rakéta. 13 üres álláshelyünk van, most még. Ezt megnyitottuk, vízből egyébként azért nem ártana, még több. Majd itt a mélységi vízkészlettel lehet ügyeskedni, okoskodni. Mindent szépen kipakolásznak. Nem tesztek bele ritka fémet, mert akkor mérges leszek. Most ez így megmenekültünk. Hoppá, ott egy meteorit. Bum. És jöhet a másiknak is a kiterjesztése, és aztán akkor majd fölépítjük ezt is. Most egy ilyen törékeny egyensúly, az még egy ideig meg fog valósulni, de szerintem most az a kérdés, hogy szerintem itt át tudnak járni dolgozni, hogyha nagyon akarnak, és akarjatok is. Production. És ezt csak ide tudom tenni. Akarok-e én ide még dómot? Mert ha nem akarok, akkor oké. Ha akarok, akkor nem oké a dolog. Mert ez egy egész kockát elfoglal. Viszont itt van neki helye. 4, 3,7, még annak ellenére is, hogy tudjuk nyomatnia, csak most sokan vannak, akik állás nélkül vannak. 29 üres álláshelyünk van, igen, mert nem mondanám, hogy olyan nagyon-nagyon jól érzik magukat, és ez látszik is. De hát először az általános dolgokat kell megteremteni, és utána jöhet a minden más is. És majd ezt is lehet amplify-olni. Terjesszük ki tovább a hálózatot. Egy olyan 5-6-tal maximum le lehet fedni a dolgokat. Jó az, hogy no cable connection, azon ne törődjünk.
Viszont ugye ez a víz szempontjából fontos lesz. Építsétek meg szépen, csúnyán is megépíthetitek, az mondjuk mindegy. De az a lényeg, hogy legyen megépítve. Mert különben bosszús leszek. Jó, ez ment. Rare Metals Accelerator megint nem működik, és viszont ezt is lehet amplify-olni. De ezt már megtettük akkor. Ezek szerint. No. És jöhetnek az új emberkék. Hát mindjárt 3 órája játszunk. Nem tudom, jussunk el a 150. napig szerintem, és akkor ott zárjuk a mai Twitch-et. Az olyan szép a 150. nap. És hát még mennyi mindent lehet majd kifejleszteni. De hát ez egy ilyen játék, tehát egy ilyen 20-30 órát biztos el lehet játszani egyetlen egy kolóniával is. És akkor következő alkalommal én nagyon remélem, hogy egyrésztről már tudjuk kezelni a földlakóknak a problémáját. Az egyáltalán nem lenne baj, földlakóknak, a földbetegeknek a problémáját. Jó. Geológusokat kérek szépen hegyekbe, hogy tudjunk ritka fémet kitermelni. Az összes geológus jöhet. Na mi történt? Ja, megtelt a Concrete Extractor, azt mondja, hogy storage, és akkor itt egy ilyen dumpling site, így akkor szépen a drónocskák ki fognak rakodni ide, és onnantól kezdve lehet ezt menni. Ennek nem növelném meg a termelését, teljesen fölösleges. Na de viszont egyre többen vagyunk, egyre többet zabálunk, úgyhogy ez azt jelenti, hogy bár ugye most 240 amennyi van, de most mondjuk lesz szerencsére, viszont akkor én fölhúznék egy újabb farmot. Live support. Illetve akár lehet egy ilyen ranch-et is. Jó, van ez az outside ranch, és akkor most legyen egy ilyen ranch, mert ez még nem volt. És ez viszont nem outside, hanem akkor ez bent van a dómban. Az a baj, hogy lassan helyünk nem lesz. Akkor végig csak maradunk az outside-nál. Zabáljátok majd a izét. A husikát. Jó az. Legalább valami öröm legyen. Polimerből megint nem állunk túl acélosan. Machine partsból sem. Pedig már föl van fejlesztve minden. Hát azért ez erről fog szólni, hogy már egyre több minden kell mindenből. De a kaja az crucial. Szóval az ilyen must have dolog, hogy legyen. Most viszont van szerencsére, de legyen még több. Jó. Sector scanned. Energia. Mit csináljak én veletek? Még ide is lehet ezeket a polimereket felszerelgetni, hogy több legyen. Jó. Na gyertek! 37 üres álláshelyünk van. 37. Gyertek, babák! És könnyen lehet, hogy kelleni fog majd egy újabb Polymer Factory, bár igazából ugye az a probléma, hogy nem dolgoznak nagyon sokan. 23 üres helyünk van még mindig. És az a kérdés, hogy akkor elvileg már ilyen research-öt is termelünk?
Nem, még nem termelünk, de pedig leraktam, nem raktam le? Akkor még nem raktam le a Research Buildinget, pedig azt nagyon kéne. Innét fog majd kiindulni a cső, tehát ezt nem építeném el. Akkor lerakjuk most a Home Education and Research, és akkor most rakjuk le ezt a Research Labet. Nagyon jó. Teljes mellbedobással dolgoznak már. Édeske, pakoljátok ki? Ezzel nagyon gyorsan, hogy tudjunk bétont termelni. Incoming. Bum! Az anyádat, azt! Azt javítsátok, gyerekek, javítsátok, de nagyon gyorsan. Picit addig lezárom a többit, hogy ne legyen annyira nagy probléma. Ja, és még 5 drónt szét is csapott. Nyugi, nyugi, nyugi. Nincsen semmi baj. Így. Resources are low. Tudom, hogy alacsony az energia, de mindjárt megoldódik. Hihetetlen. Unbelievable. Úgy tűnik, hogy ebből mindig több kell majd. Energia, energia, energia. No. És ez arra lesz jó nekünk, hogy 175 energiát, 208-at fog termelni, így, hogy van egy üres hely. Jó. Megint sok minden nem működik, de ezt még akkor megvárjuk, ami kijavítódik. Mi az, ami ennyire zabálja az áramot? Ez a biztos, mondjuk. Na, húzzátok föl, aztán hajrá, hajrá. Szegény drónocskák, ezeknek annyi. Sector scanned. Na, szerezzél még fémet. Az legalább ingyé van, meg itt mondjuk műanyagot is tudsz. Azt nézem, hogy hol tudnám még műanyagot szerezni. Ez talán a leggazdagabb. Mindent, amit elérsz nyugodtan. És akkor jöhetsz is. Némi műanyagot is szerzünk ezzel. Jó lenne, hogyha ott kitakarítanátok. A 2 meter refinery nem működik. Oh. Hát, ez se túlságosan jó, mert így ez tönkrement, de akkor építsük újjá. Jó, energia az megvan. Immáron 1 K-t termelünk naponta, ez azért lesz nekünk nagyon jó, mert akkor ez a Martial copyright, ez gyorsabban ki fog fejlesztődni. Ezt még meg kell oldani, meg ezt is meg kell oldani, de hogyha kapunk 2 K-t, akkor mármint 2 billió dollárt, akkor azért egyszerűbb lesz minden egy picivel. És ezt is mindjárt berakodják, úgyhogy ezt már lehet küldeni, jöhetnek az emberkék. Most sok új ember van, akit majd várunk. Itt utána termelhetsz, mit termeljél? Hát mondjuk lehet tehenet, és utána pedig akkor disznót.
sertéshúsikát. Tehát, hogy itt ezeket még mindenképpen meg kell oldani, de az minden esetre bíztató, hogy most már azért egy gyorsabb ütemben tudjuk a kutatásokat elvégezni. Illetve az energiánk is egyre nagyobb már, mint az erőművekben. Rendben van, akkor én ezzel megköszönöm a mai napi szíves figyelmeteket, ez lett volna a mai elég hosszú Twitch, a 152. napra jutottunk, szerdán délelőtt mindenkit várok a CityBus menedzserrel, még jobban kiterjesztjük a társaságunkat, ott már anyagi problémák nem igazán lesznek, és utána 1-2 hét múlva visszatérünk majd erre is, és hogyha tudtok, akkor YouTube-on pedig legyetek szívesek, kövessetek be. Mindenkinek köszönöm szépen a figyelmet, legyen kellemes, szép estétek, illetve szép hetetek, sziasztok!